Ha már a hétvégén a Provesz termékekre is kedvezményes időszak van itt nálunk a Taklebétnél, arra gondoltam, hogy bemutatom nektek a Provesznek véleményünk szerint a legjobb orsóját. A csapatból többen használjuk ezt az orsót most már második éve. Absolum TI 5008-as névre hallgat. Ez egy elég nagyméretű orsó, legalábbis féderes viszonylatban. Amikor a Provesz a Ryobival közösen ennek az orsónak a fejlesztését végezte, a fő cél az volt, hogy távoli féderhorgászatra, illetve bojlisbotokra, dobóspecához alkossanak meg egy tökéletes orsót. Az orsónak a paraméterei is ennek megfelelnek, pár száraz adat, hogyha valakit esetleg érdekel. Ugye a dobnak a felső pereme kúpos, így pontos értéket nem tudok mondani, de a dobnak a magassága 32 mm, a dobnak a szélessége pedig 68 mm. Zsinórkapacitás tekintetében 30-asból 300 méter megy rá az adatok szerint. Ez tükrözi is a valóságot, én ezt az orsót féderbotokon használtam, a Trabuccónak a Conus Line főzsinórjával, ugye az 200 méteres tekercsbe van, jócskán kellett alátét zsinórt tenni, hogy a dobnak a feltöltése tökéletes legyen. A fejlesztés során fontos volt az is, hogy ne legyen egy túl nehéz orsó, annak ellenére, hogy fő szempont volt az is, hogy egy kellően tartós trapabíró orsót alkossanak meg. A rotor, illetve az orsótest is egy úgynevezett NCRT anyagból van, ez ugye egy nagy szilárdságú kompozitanyag, súlycsökkentés érdekében előszeretettel használják pergető orsóknak a rotorjának, illetve a testének is a alapanyagául, és ami szintén súlycsökkentést is és tartóságnövelést is elér, az az, hogy az orsónak a tengelye az titániumból van. 6 darab golyós csapágy van az orsóba, ez mind a 6 a megfelelő helyre van elhelyezve. Talán látszik, hogy egy könnyed, jó futású orsó, dobemelése az kellően lassú. Ez biztosítja a tökéletes zsinórképet. Az áttétel 5-3-1, 105 centit húz be egy hajtókar tekerésre. Én azt gondolom, hogy távoli féderes horgászathoz vagy dobos bojlizáshoz ez bőven elegendő. Az elsorolt technikai megoldásoknak köszönhetően az orsónak a súlya az mérsékelten volt tartva, 495 g a teljes súly, ezzel a súlyjal egy 420-as, 450-es féderbotot nagyon-nagyon szépen kiegyensúlyoz és tökéletesen alkalmas rá. Kinek is ajánljuk ezt az orsót? Igazából, ahogy már elmondtam, bojlisok esetén dobóspeca, féderbotoknál pedig bárkinek, aki nagy távolságú horgászatot tervez. Ami érdekesség lehet még az orsó kapcsán, egy eléggé nagy méretű, jó fogást biztosító hajtókar van. Sokak számára ez túl bumszlis, én ezzel használom ezt az orsót, én nekem nagyon-nagyon jól kézre áll, de hogyha valaki ezt túl nagynak találja, akkor egy hagyományosabb, kisebb kivitelű hajtókar az orsóhoz tartozékként jár. Árérték arányban azt gondolom, hogy a Provesznek egy jó orsót sikerült megalkotni. Ennek az orsónak az ára nagyjából ilyen 50 000 forint környékén mozog. Ezekkel a technikai paraméterekkel, és így az elmúlt 2 év használatából fakadóan bátran mondhatom, hogy tényleg egy jó ár érte. Én csak biztatlak benneteket, hogy próbáljátok ki, vagy ha itt jártok nálunk a környéken, Szombathelyen, akkor gyertek be a boltba és nézzétek meg ti is.